Sokat számít, hogy mit hozol magaddal, hova születtél, milyen családba. Milyen lehetőségeket kaptál, milyen genetikával rendelkezel. Ezt kár lenne letagadni. De talán nem erre kéne tenni a legnagyobb hangsúlyt. Ha két ember elkezd edzeni, és az egyik 195 centi magas, szélesvállú, keskeny derekú, kiváló genetikával, a másik pedig 170 centi, keskenyebb vállú és nehezebben épít izmot, nem ugyanonnan indulnak. Ez tény. De mi történik akkor, ha a második azt mondja, nekem rosszabb a genetikám, nincs értelme edzenem? Semmi. Pontosan ez történik. Nem lesz erősebb, nem lesz egészségesebb, és soha nem tudja meg, mit hozhatott volna ki abból, amit kapott. Sokszor sokkal többet, mint az, akinek a körülményei ezt jobban támogatták. Azt, hogy mihez kezdek azzal, amin van, azt én határozom meg, és nem a genetikám. Az életettől nem lesz igazságos. Nagyon nem. Van, aki pénzt örököl, van, aki adósságot, van, aki jó kapcsolatokat kap, más meg rossz mintákat. Nem te választod meg, honnan indulsz. De ha egész életedben azt nézed, hogy mit nem kaptál meg, soha nem fogod megtudni, mire lettél volna képes azokkal a lapokkal, amelyek a kezedben voltak. Fontos, hogy mit hozol magaddal, de még fontosabb, hogy mit hozol ki magadból.